embernek tartja magát? Eltitkolt betegsége? Igazolások, számlák, iratok, engedélyek, referenciák? Van kiút. Deviza lakáshitel továbbra is akciós kamattal. Maga a magyar polgári törvénykönyv is kimondja, hogy a kölcsön egy meghatározott összeg, amit a bank az adós rendelkezésére bocsátott. Mit bocsátott a bank az adós rendelkezésére? Forintot vagy svájci frankot? Minden esetben forintot. Aztán azt a forintot majd átszámította egy svájci frankra, amely svájci frank fölött az adós soha nem rendelkezett. Ennek következtében a meghatározott összeg, amit az adós kapott, az forint volt. Ő forinttal tartozik a banknak, mégpedig annyi forinttal, amennyit kapott. Ez a duma svájci frank indexálás, ahol a svájci frank egy fantom az egész tranzakcióban, semmi köze nincs hozzá. Fogyasztóvédelmi oldalról kell megnézni, hogy én, mint fogyasztó, gyakorlatilag ugye forintban vettem fel a hitelt, forintban törlesztem, devizaszámlám soha nem volt, tehát nyugodt szívvel mondhatom fogyasztóként, hogy ez a hitel, ez egy deviza elszámolású forint hitel, de a lényeg az, hogy forint hitel. A helyzet maga teljesen világos, a helyzet teljesen tiszta. Ezek a termékek hibásak voltak, és bizony a felvételkori forint árfolyamon kellene ezeket a hiteleket kiszámolni, és az szerint elvárni a maradék részletek törlesztését. Nekem megmondani, mint szakemberek, mert engem annyira idegesít, amikor hallom a tévében, meg látom, Varga Mihály úr, forintosítjuk. Mit? A forintot? Igen. Mire? Forintra? Azt gondolom, hogy akinek az az alapvető élménye hosszú évek óta, hogy felvett, csak számokat mondok, nagyjából stimmel, felvett 5 millió forint hitelt, visszafizetett 4-et. Közben a törlesztő részlete felment a duplájára, és értesíti a bank, hogy még tartozik 6-tal. Na, ilyenkor azért az nehéz mértéktartónak lenni, nem? Mert a kúria nem azt mondta, hogy az árfolyam kockázatot teljes egészében az ügyfélnek kell viselni. Azt mondta, hogy az ügyfélre hárítható árfolyam kockázat, de az ügyfelet tájékoztatni kellett az árfolyam kockázat létéről, meg annak a mértékéről. Ez az, ami általában nem történt meg. Ezért azt gondolom, hogy a parlament itt kapott jogot arra, a kúria döntése alapján is, hogy egyébként a körülmények megváltozására hivatkozva áthárítsa az árfolyam kockázat egy részét a bankokra. Az országgyűlési képviselőcsoportjának egyértelműen az az álláspontja, hogy meg kell osztani az árfolyam kockázatot. Ami azt jelenti, hogy nem vállalhat minden árfolyam kockázatot az ügyfél. Hiszen annak idején őt abban tekintetben is becsapták, hogy nem mondták meg neki, hogy mekkora a valós és várható árfolyam kockázatnak a mértéke. A frakció ragaszkodni fog ahhoz, hogy a forintosításra ne az aktuális piaci árfolyamon, hanem az árfolyam kockázat megosztásával kerüljön sor. Nemrég megjelentek olyan hírek, hogy piaci árfolyamon fogják forintosítani a devizahiteleket. Valóban így lesz, hiszen ennek azért lehet, hogy még az internetadónál is nagyobb, súlyosabb társadalmi következményei lesznek. Ennek egyébként ilyen értelemben nincs is semmi értelme, mert hogyha segíteni akarunk a devizahitel csapdába becsalt embereken, piaci árfolyam az a devizahiteleseket olyan mértékben hozná lehetetlen helyzetbe, hogy amit eddig adtunk segítséget, az ellehetetlenít őket. Tehát ennek semmi értelme nem lenne, nem is az a szándék. A devizahitelesekre hárította a kormány és a bankszövetség az árfolyam kockázat terhét. A megállapodás szerint a bankok piaci árfolyamon váltják forintra a kölcsönöket. Elemzők szerint az alkunyertesei a pénzintézetek. Így az árfolyam kockázatot teljes egészében az adósok állják. A pénzintézeteknek nem kell átvállalniuk a hitelfelvevőktől a forint gyengüléséből adódott többletterhek egy részét. A forintosítás gyakorlatilag bankmentés. A deviza alapú hitelesek az árfolyamváltozás miatt ma már 2-szer annyival tartoznak bankjuknak, mint amennyit annak idején felvettek. Ha ebből az elszámolásból 20-25%-ot levonnak, akkor is többel fognak tartozni, mint az eredeti összeg. Nem érzik úgy, hogy becsapták a választókat, hiszen nem ezt ígérték nekik korábban, hanem azt mondták, hogy nem piaci árfolyamon történik majd a forintosítás, most meg mégis. Hogy nem nagyon magyarázkodunk. Semmi sem az igazi, mindenki károk. Ez tiszta nyugat lett Kelet-Európa. A svájci hitel, egy ország két tábor. Túladagolás politikából. Minden változik, a lényeg nem. Minden változik, a lényeg nem. Minden változik, a lényeg nem.